Halli. Hello, Figo, meg Fogó. Én Krisztián vagyok, és itt van velem Bence! És Hello! és ez itt a Minecraft. Akkor kezdjük is. Itt van egy világ. Akkor Egy nagyon fura világ. betöltjük. No, így néz ki az egész játék. Itt a hús, Pusi! itt arany-dolgok, viszont itt ilyen mindenféle szarok, itt ezek a dolgok, és indulunk a pokolba. Ez meg milyen hely? Miért hullámzik valami lila fos? Hát mert a pokolba vagyunk és meghalunk. Az éppen a kezed, ahogy... Meghalunk a lávába. Fú, Kreatív. tök jó. Muszáj lett már csalnom, mert tényleg nem akarom elveszteni ezeket a dolgokat, meg tudjátok, sorozat, meg ezek a... Tök jó ez a pokol dolog. És inkább menjünk innen, mert a pokolban nekem laggol. Akadozik, jobban mondva. Ma megint hullámzik ez a szár, de ha semmi gond. Mit lehet ellene most csinálni? Hát, van nekünk tök ilyen fura dolog. Hát, muszáj lett valamit vennem elintézni, azért csak ott hullámvasútoztunk, és te miért nem mentél onnan ki addig, fiam? Mert én nem értek a Minecrafthoz. Bazd meg. No, hát akkor itt van ilyen ahol varázsolhassuk a dolgunkat. Too many items kikapcsoljuk. No, és itt van akkor ilyen városka, és megmutatok pár emberkét. Kis falusi, itt van. hát itt vannak ilyen emberképű emberek végig. Fuck you! Hát jó. Szegény Kriszti ma túl sok vérgyilkos filmet nézett. Fuck you! No, ez is halott. Hát kikaszáljuk az egész falut, Mit vagy azért, így. hogyha beleugrál abba a kútba, ami ott volt? Hát semmi, de én másat tervezek mostan. Hát kéne gyújtó. Mindegy, fákja is megteszi. TNT. Tök jó. Most ezt fel akarod mind robbantani? Sziasztok! Mi van, késel? Kész van. Most itt nekik a fálmiukat szétizéljük meg minden. No, ezek menjenek a pokolba. Pokol. Pokolba dobol egy pár TNT-t, ez tök jó. Tudod mi? Kidobjuk az egészet, tessék. Az egész ment a pokolba. Szénünk is van. Szénünk. No, ismét. Ne nézzétek a gyengé... Aki epilepsziás, ne nézze! Mert meghal. A gyenge idegzetűek számára nem ajánlott ez a... Szár. rész. Ez a szár akartam mondani, mert mink... Egyébként újoncok vagyunk, úgyhogy ne hordjatok minket le ilyen kommentekkel. De a normális kommenteket várjuk, és egyébként várjuk A Facebookra is! A feliratkozásokat is, aztán Facebookra is várunk lájkokat, az én nevem a Facebookon Krisztián Kránit. Az enyém pedig Polyag Bence. Én egyébként játszom a Trackmania Nations Forever-t, úgyhogy onnan is ismerhettek többen. Hát az ki ismert téged onnan, ha nem csinálsz videókat. Sokan? Csak aki játszik. Igen, azok sokan ismernek. Hát de Magyarországból, és mink Szlovákián vagyunk. És most ebben mi a gond? Ha magyar vagyok, akkor nincs mit tenni. Ha magyar vagyok, hát magyar vagyok. És ez is leszek. Hát akkor legyél, no. Akkor. Miért te talán nem vagy az? Hát szlovák iskolába járok, de az vagyok. No, de mindegy. Következő dolog, amit én máma
akarnák érkezni, meg akarnám mámát csinálni, az durrantani a templomot. Jézuska, ne haragudj. Szegény papocská, most ezért haragudni fog rád, nem fog téged beengedni a templomba. Hát már nem lesz milyen templomba beengedni. Úgyhogy az már nekem nem is lesz baj. No problem. No, és Gyönyörű. Nézd. bye. Ilyen környéket is felrobbántott, szegény emberek. Most muszáj őket kitelepíteni. Hát én nem fog senkit telepíteni, csak játékokat az internetről. Azokat bizony. Muszáj mennem WC-re. Ó, nincs WC-im. Akkor ebbe a lyukba. Ebbe itt kakálok. Bele kell egyes szépen. Várjunk, mindjárt megyünk pottyantani, csak valamit kéne keresni, amit pottyantani. Mi ez a forgó szárcsimbók ottán? Pottyantunk. És szár. Nem, csak annak sejtem. Ez mellé csúszott. Ez meg. Ez Hamburgert. Ez mellé csúszott. Ja. Jól elolvastad. Ja. Fúj, büdöség van, meg ki. No, hát ez oly hülyeség videó. Oly hülyeség videó, hogy nem is várjunk valami sok nézettséget, vagy hát ilyesmi erre a videóra. Várunk. Hát szia, mert hát nem vagyunk profik a kamerázásba, meg ilyenekbe. Most kezdtem vele máma. Aha. Én pedig még nem is láttam ilyen videót, még YouTube profilom sincs. Hát nem is lesz, ugye? Hát egy ideig. Hát ja, nekem is ez már második YouTube profiljom. Hát ja. Akkor! Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a részt. És Olyan gyönyörű szemed van. császtok!